Üdvözöllek benneteket, Nagy Éva vagyok, a Merkaba Stúdió társalapítója. 6 éve foglalkozom természetgyógyászattal, mert vallom, hogy az egészség megőrzése és helyreállítása nem csak a fizikai állapotban, hanem az elmében és a lélekben is rejlik. Szolgáltatásaim között megtalálható a reflexzónoterápia, ami a fizikai állapot felmérésünk kiinduló pontja. Ezt követően kezdhetjük meg a gyógyulás folyamatát. Elérhető nálam a BMR fizikai érterápia, és az EBS terápia, amelyekkel a szervek harmonikus működését tudjuk elősegíteni. Továbbá lehetőség van hangmasszázsra és terápiás hangtálakkal, melyek pozitívan hatnak a szervezetünk működésére, miközben segít kiszakadni a mindennapok pörgéséből. Ha te is szükségesnek érzed egy pillanatra megállni és odafigyelni saját belső hangodra, és úgy érzed, hogy ideje a belső lelki békéddel is foglalkoznod, akkor várom a megkeresésed. Sosem késő rendbe tenni önmagunkat és kapcsolódni önmagunkhoz.